Bocsi, tárka, becsületes tárka, elment a kutyakor az északi sárkra. Gondolt egyszer egyet, lett belőle kettő, elment ő a tárkra, tárk utazó lett ő. Felesége nyávok, elmentük a sarkra, bocsi, bocsi, tárka, kecsületes tárka. Megint úgy ellágyult, mint bálban a gallér, de jött nem sokára egy buzgó gavallér. Amíg jeget asszalt, a sarkon kuk doktor, nejét a gavallér beutazta sokszor. Elmúlt egy esztendő, és elmúlt egy másik, kukkur a sarokról, végre hazamászik. A fülét kimosta, tiszta inget váltott, azután megnézte a kedves családot. Elbámult Kuk bácsi, az otthon hagyottak, meg nem fogyatkoztak, sőt megszaporodtak. Elkám vitorodott, nem szólott egy kukkot, rosszallólag nézte a legkisebb kukkot. Felesége rászól, nem rehányó hangon, tán csak nem neheztelt rám ezért galambon. Ezért a csöppégér, bocsi, bocsi, tárka, nem mehettem hozzá az északi sárkra.